elszélem. Hát... Nincs, aki fölmenjen, nem tudok fölmenni. Hát milyen vonatra nem tudsz jönni? Hát a gyerekeket hogy vigyenek, akkor nem tudok hozni cuccokat csinálni. Mindenképpen autónak kéne. De hát én szeretnék veled egy 3 órát tisztázni a helyzeteket. Mi volt, hogy volt, miért lett ez így, mert ez mindenképpen nem volt helyes, de mindegy. Én elengedlek, Szilici, csak azért mindenképpen szerettem volna vele tisztázni mindent. Jó, tisztázás jó, csak Neked se lesz jobb, és a gyerekeknek se lesz jobb ez a helyzet. Hidd el nekem, hogy nem lesz jobb. Te most úgy látod, tudod te is, hogy elhibáztad. Érted? Rosszul sült el az egész, ugye? hát igen. Hát de hagytad magadat. Pedig én neked csak a jót akartam, de mindegy, Szilici. Én mindig harcoltam érted, bármit csináltál, harcoltam érted, és mert szeretek tégedet is, a gyerekeket is, de hát ez van, ezt kell szeretni. Csak szép megyünk, utána tudod, hogy be fogod el látni ezeket, mert ez még vendég vagy te ott, de már rendre vagy utasítva, ami itt nem tartott tovább, de amit én mondtam, ott viszont betartod, ugye? Mi? Hát mi itt? Hát fürdötted a gyerekeket minden este, altatod időbe őket, stb. Stb. Nem? Stb. Te úgy látod helyesnek, hogy úgy lesz jobb, ha külön vagyunk? Nem tudom, hogy mi a helyes. Hát nem tudod. Az a baj, hogy tehát nem tudom, hogy egyszerűen változna valami is. Tehát, ez rajtad is múlik. ez azt tudom, és az a baj, hogy én viszont, tehát én biztos, hogy nem tudok tehát én biztos, hogy nem tudok olyan nagyon nagyot változni, amit te elvárnál ahhoz, hogy... Én nem vártam tőled sokat, Szilici. Abszolút nem sokat vártam tőled, hogy változzál, nem? És itt mellette más életed volt, mint ott Bercelen, azt te is tudod, és én is tudom, hogy ott egy kicsi fegyelem van irántad. Úgy van? Hát nem az, hogy ilyen katonás fegyelem. Hát igen, csak hát ott te is másképpen mozogsz, mint itthon. Nem? Hát más, mert most még nem dolgozom. Hát igen, és amikor fogsz dolgozni, és akkor ugyanezeket követelik tőled, hogy ugyanúgy csinál. Én nem követeltem, mert azért én jobban ismerlek, és jobban sajnáltalak, és mindenben másképpen álltam hozzád. Csak sok volt, sokszor olyan hülyeségeket csináltam, és sok volt, érted? De a mi családunk, az a mi családunk. Számolja ahhoz, hogy a szüleid is évről évre gyengébbek lesznek, gyengébbek teljesítenek, egyedül maradsz, aki a gyerekekkel. Érted? Szóval előre gondolkozni is kell, nem csak most jelen pillanatban Szilicinél, se a Manónak, se a Timinek nem lesz jó, amit csináltál. Mert ez egy gyenge pillanatot volt ahhoz, hogy elmentem egy felmérésre, de ezzel a felmérésért egy olyan híres cigány zenekarnak a főnöke, én elmondom neki, hogy mit történt, lemegy nálatok is egy szerenádat fog adni. Érted? Mert nem igazságos az egész. Hallod? Mert én nem... Láttad, hogy mennyit harcoltam és mennyire szeretek, most is itt állsz előttem, még itt a fényképed. Jó, de akkor is mi nem mondtad meg, hogy hova mész, még csak úgy beszél. És akkor neked miért kellett elmenni? Én azt hittem, hogy na mégis elmentél anyádnál, mert kérnék kis pénzt kölcsön. Hát erről volt szó, nem? Nem erről volt szó? Hát nem mondtam én azt, hogy pénzt kérek. Hát annyi volt, hogy beszélni akartak. Igen, de hát... Elmondta, hogy mi van otthon, és tudni akarták, hogy mi van. És ez nem ránk tartozott volna, hogy megoldjuk azokat a dolgokat? De két felnőtt vagyok én is, te, és akkor ránk tartozik ezek a dolgokat, hogy megoldjuk, nem? Én a kaja problémát azt megoldottam, nem?
fagyasztót, még mindig csak sonkát eszek egyedül, de én biztosítottam minden lehetőséget, nem? És Mellus is lett volna, csak hát nem velem beszéltél, és egyszerre nem, inkább a szüleidet tárgyalt el az egészet, csak lehet tudomásul. Nem mondtad. Mit? Hát hogy nem lesz Mellus? Hát 5000 forintért 72 darabot hoz a Balázs. Érted? 1000 forintért? Aha, de hát te sem mondtad, hogy... Ó, 72 darab 5000 forintért? Igen. Az olcsó? Aha. Hát annyiért én is megveszem a boltban. Nem. De. Nem, hát annyi a boltba, de olcsóban kapja meg. De mindegy. Nagyon szomorú vagyok, ami történt tőle. Mivel a mi családunkról van szó, bármit csináltál, én megbocsátottam neked, ugye? Ugye? Csak nem tudom, hogy miért, mi voltak azok a... Tehát egyszerűen én azt nem írtam, hogy kiabálások, meg nem hagysz éjszaka aludni, meg... Tehát az, hogy én nekem napközben ugyanúgy fel kell lenni a gyerekekkel, az, te napközben tudsz aludni, de én meg se éjszaka nem aludtam. A gyerekek miatt nem tudtam aludni, mert mellettük föl kell lenni, vigyázni kell rájuk. Tehát... Igen, de ugyanúgy nekem is menni kell eldolgozni, szóval ne azt szín, hogy nekem annyira kellemes volt, hogy egész ilyen eluljak, és utána lőcsök. Én akartam, láttam, hogy mi történik mellette Csilici is, a csőd szélén álltál, hát próbáltam valamire juttatni téged, és valamit csináltatni veled. Csak akkor nem tudom, tehát akkor rossz volt a taktika. Hát rossz, lehet, hogy rosszul volt, én nem mondom, lehet, hogy úgy fejeztem ki magamat, hogy mindig megsértetlenek, de én nem úgy akartam, én azt akartam, hogy valami. Ha annyit láttam, hogy azt csinálsz, hogy legalább segítsz a szórólapba elkészítésre, már nem szóltam el semmit, de az is idegesített, hogy se nem csinál semmit, se nem segít el egyik oldalról. Érted? És arra igyekeztem, hogy minden gyorsabban valamire jussunk, érted? Mert hiába csinálsz te kézzel szórólapot, amit csináltál, mert az nem megy megoldás. Mindjárt raknak ki kézszórólapot. Igen, Szilici, csak nem az lett volna az első dolog. Érted? De valami lehet, hogy akkor is bejött volna. Nem kell, csak a környéket akartam, csak a lakótelepet. Igen, de ugyanúgy jöhetsz vissza, megpróbálhatsz először. Azt kell csinálni, amiből pénzt szedünk be. Neked is van adósságod, nekem is van adósságod. Valamit ehhez egy normális körülményen be kell menjünk, el kell induljunk. Ne várd azt, hogy most felnőtt vagy, ne várd azt, hogy most a szüleid irányítsanak, és tönkre tegyék, mert tudod jó, hogy tönkre akartak tenni bennünket, elejétől kezdve, ugye? Ez úgy van? Nem tudom. Hát de nem akarták a mi kapcsolatunkat. Úgy van? Hát bajos előjelek voltak. Na hát erről van szó, de viszont te csinálták egy gyereket velem, Szilici is. Nekik fontos, hogy legyen az apa és az anya. Még nem veszed észre, mert ahogy beszéltem Timivel, Timi még csak azt hisz, hogy játék az egész. Meg fog sérülni mind a kettőnek a lelke. Manonna talán még annyira nem, de Timinek meg fog sérülni a lelke. Egy idő után nem fogja föl tudni dolgozni ahhoz, hogy nem lát. Érted engem? Én nem akarok, hogy talán azt nem tudom miért, nem tudom, hogy mit ért le irántam, és mi lenne a helyes. Abban, hogy ezt csinálod, nagy az esély ahhoz, hogy csinálunk Timiből egy beteg ember. Érted? És én sem szeretném, és te gondolom te se. Persze, hogy nem. Annyira nem bírsz, vagy más férfi kell neked, vagy mi a probléma? Nem. Nem, csak egyszerűen nem tudom. Annyira... De nem is fogsz tudni lépni, ameddig ott vagy, azt tudod. Ez már nem Leányfalu. Mert Leányfalura azt mondtad, hogy a te akaratod volt, de mégis együtt voltunk, ugye? Hát
De hát én mióta állam beszélni akart vele. Na. Ne, komolyan. Nem csak azért? Hát, Nem csak azért. Azok a szeretkezések, ami akkor történt köztünk, az valahol az érzések voltak, nem? más volt a helyzet, én nem tudom. Hát de, ha nem együtt próbáljuk meg a megoldást, azt hiszed, hogy egyedül valamire viszed. Nem sajnálsz egyáltalán, mert napok óta... Sajnálom, persze, hogy sajnálom. Napok óta szarul alszok 1-2 órát, Isten nézni. Napok óta itt idegesedtem, nem eszek, mindig ott van a kaja ütőbe, de nem tudok enni, érted? Egyszerre hiányoznak a gyerekeket, miért nem látom őket? Nem játszottak a manóval, pedig most mondja a Jampader, mégse lehetek vele. Még nem mondja. Hát nem mondja, de hát hogy mondja, amikor nem is lát? Nagyon. Nem is tudja mondani, ha nem lát. A másik, hogy... Nem hallom, olyan kimaradásra van. A másik, hogy Timivel is. Ez nem, most ott voltam álltok, de utcán beszélgetni. Nem ugyanolyan, amikor itt lennétek, és akkor megbeszélnek minden. Játszhathatok velük. Hiába adtad a manót az utcán. Az olyan volt, neki is nekem is, mint egy acélbínyét a kezembe, és visszaadom. Ennyi. Megérő? Nem tudom, hogy mi éri meg, nem adott meg. Csak azt nem, az a baj, hogy úgyse tudsz te se annyit változni, én se tudok annyit változni, hogy most lehet, hogy egy darabig jó lesz, de utána ugyanúgy ki fognak jönni ezek a hibák megint. Tehát ugyanúgy veszekedések lesznek, ugyanúgy kiabálások. Szerintem nem lenne, ha te is egy picit hallgatál volna rám. Szerintem nem lenne. Én mindig figyeltem rád, és figyeltem, hogy miket csinálsz. Szóltam neked, de nem úgy csinál. Egy picit kellett volna, hallgassál rám, és akkor más lett volna. Nem? Azt csak tudod nagyon jó, hogy én milyen vagyok. Én nem... Hát én azt tudom, és mindig elnéztem neked, hogy milyen vagy. Csak nem tudom már. Nem tudom, Szígy. Nem tudom. Fogalmam sincsen. Belekerülne 200 000 forint ahhoz, hogy megszerezem a gyerekeket, de nem akarom. Érted? Annyira 100% a dolog, de nem akarom, érted? Nem. Most elveszítenek engem, ugyanaz. Elveszítenek téged, ugyanaz. Érted? Minden meg fog sérülni a lelkük, érted? Jelen pillanatban még nem tudják, mi történik, de meg fog sérülni a lelkük, érted? Nem akarok, hogy olyan dadogós, vagy akár bolond, akár mi. Nem akarok, én nem úgy nőttem föl, te se úgy nőttél föl. Én nem akarom ilyen, érted? Miért nem próbálunk egy közös utat találni? Mert nem tudom, hogy mi a garancia arra, hogy akkor most már minden oké. És én honnan tudjam, hogy mi az a garancia? Hát ez az. Mert te mindig, ha én veszekedtem vele, hívtad a szüleid, gyorsan jöttek, ugráltak, ott is hazudtál, itt is hazudtál. Ó, olyanokat mondtál, hát most honnan tudjam, hogy mikor rakja az utcára? Soha. Nem is az én nevemben van a bérlés. Az egy dolog, de soha nem raktalak ki. Soha, és soha nem csináltam. Soha nem csináltam, és nagyon jól ismerhetsz, ha te, mikor azt a dolgot, vagy mikor prostituáltnak mentél, akkor nem kapsz
meg április 1-ig, meg annyi volt? Nem. Abszolút nem volt ilyesmiről szó, Szilvicsi. Az a ide... Hát miért ideges voltam? Na, ennyi az egész. Szerinted még férfi nézne neked az el, hogyha más férfit szoksz le, mással kell férsz és mindennel. Senki az igazán. Én elnéztem, hogy nekem fontos, én akkor is szeretlek, és fontos, hogy a családom egyben nőjenek föl. Érted? De a másik, hogy az is tudom, voltam a Mátyás utcában 5-be, láttam, hogy mi van ott. Az mi? Hát a 15. kerületben, Mátyás utca 5-ben voltál? Nem Mátyás utca 5-ben voltam. Nem? Nem. Emlékszem. 90 valamennyi, vagy 80 valamennyi. Na és ott mi volt? Ilyen rendezvényszervező. Hát de nem volt semmi kiírva. Biztosító van kiírva, meg a... Igen, de abban a napban csaltál meg Stefánnal, miatt Jóhi megadta a dátumokat, hogy akkor voltál 11 óráig. De Szilici, itt azt mondja, hogy 8 napot voltál. Biztos, hogy csak a 2-vel voltál? Nem voltam többel. Ennyi volt. Csak 2-vel? Egyet nem bírok megérteni, hogy Manóra nem gondoltál, mikor szoptatod, hogy most is szoptatod, hogy azért fertőzést is okozhatsz neki. Nem, mert nem vagyok. Mert megvan az öntősgát? Még nincs. Hát, akkor miért mondod ilyesmit? Azért nincs ezek a tünetek. De milyen tünet kéne lenni? Hát elolvastam könyvet. Az kevés, Szilici. Az kevés. És én nem kívánom neked, hogy legyen, mert ugyanúgy a film is az lenne, de az kevés. Legalább annyira gondoltál, hogy felhúzol azt a rohadt ószer, és úgy csinálod az egészet, mert most nem kopott belőle semmi, de legalább a gyerekeidre gondoltál volna. Nem? Hát ez a legnagyobb dolog, hogy legalább a gyerekeidre gondoltál volna, hogy Manó szoptat, és ő megfertőzik, ha valami veled lesz. Nem? Nem úgy van? Nem. Hogy? Hát nem úgy van. De mi kényszerített rá, hogy te ezt csináld? Semmi, én nem ezt akartam. Hát én tudom, hogy nem ezt akartad, de figyelmeztetelek, hogy ez a munka nem szexmentes. Te azt mondtad, fölhívtad, és azt mondtad, hogy szexmentes, nem? Igen. És mégis elmentél. De azt mondták, igen. Na, de utána mégis elmentél. Tudtál, hogy szállodába mész el. Tudtad, hogy mit kell csinálni, tudtad, hogy pénzt kapsz érte. Jó, megértem, hogy pénzt kaptál érte, és az tudtam, hogy nincs pénzzel, hogy szükséged van rá. De mégis nem tudom, hogy volt szívet hozzá megcsinálni ezt. Nem tudom, hát azért hagytam abba. Na jó. Na, ez meg van bocsátva neked. Az én részemről meg van bocsátva. Én ebben nem... Ha úgy érzed, megbántad? Na, ez a lényeg. Ha megbántad, az rendben van. Csak nem tudom, hogy most azért a gyerekeink érdeké miatt kéne valamit megoldást találni és elindulni egy útra. Én azt mondom, még mindig azt mondom, hogy el kéne indulni egy útra, ha te magadat hagyod irányítani a szüleikre, mert látom azt, hogy mikor ott vagy, úgy vetted fel utoljára és a telefon, hogy kihangosító, hát abszolút nem tudok veled beszélni, és teljesen durcás vagy. Miért kell egy ilyen durcás? A érzéseidet mutassad, és ugyanúgy, ahogy beszélsz vele most, ugyanúgy kéne beszélni mindig, nem? Az a 8 év köztünk, az a 8 év közös életünk, nem a szüleire kapcsolatban a közös életed. Nem úgy van? Hát tudom. Hát akkor miért hagyod magadat Szilici a szüleid? Én nem mondtam, hogy most
nagyon öregek, de telik az idő, egyre öregebb lesznek. Kívánom nekik akár 100 évet is éljenek, de egyre öregebb lesznek, gyengébb, és nem úgy fognak már lenni, amilyenek voltak. Érted? Viszont neked rossz lesz, viszont a gyerekeknek rossz lesz. Nem tudom, haza kéne jöjjön, a Romániába is el kell vigyem a gyerekeket. Tudod? Nem azért kéne vigyem. Anyám rákos, és júniusban ugyanúgy neki is a születésnapja van, és szeretném, ha ott lennének a gyerekek. Érted? Júniusban? Aha. Okozni neki is egy kis nyugalmat, egy kis békességet, és a gyerekeknek is azért szeretik egymást, most nem kéne ezt megtiltani. Nem? Neki nem tiltom. Nagyon jól látod, tudod, mit mondtak nekem az ügyvédek, szerezzen vissza a gyerekeket. Minden áron szerezzen vissza. Ott voltam, de nem vettem el, Timit. Jogom van hozzá. Elbújthatom, és te buktál, érted? De nem csináltam. Nézheted meg, hogy milyen jó szívű vagyok veled, még a mai napig is jó szívű vagyok veled, de nem csináltam, érted? Úgy van? Szóval annyira rosszul, mikor ott vannak a szívei, annyira rosszul hangzik az egész, hogy én milyen rosszul voltam, én mit csináltam, én mit nem csináltam, de nekem tanácsoltak a ügyvédek. Fogjam, szerezem meg a dulakadás nélkül a gyerekeket. Óvodából bármikor elhozhatom, a óvónéni nem tilthatja meg, miért az apja van. Avval ne foglalkozok, és ír a saját gyerekem. Érted? Avval ne foglalkozok, ha sír a saját gyerekem. A óvónéni nem tudja megtiltani, mert a gyerekem, a rendőrség nem avatkozik vele. De ugyan ez visszalophatod te is a gyereket, érted? Na, de most csináljunk ilyen? Jó lenne? Szerintem nem. Nem? Na hát, látod? De én mégsem tettem semmit. Nem tettem, sok mindenre tanácsoltak, sok minden megmondták, és nem csináltam semmit, látod? És akkor mégsem tisztálsz meg avval, megígérsz, ez már harmadjára megígérsz, hogy jössz. Majd nem tudom, mert Pici az itt van, most hogy menjek? Hát elejét. Nem minden áron el akarsz vinni dolgokat? Hát kocsival kéne fölmenni, nem az, hogy elvinni, de legalább kocsival kéne fölmenni, nem vonattal. Hát miért vonattal nem jössz? 40 perc itt vagy Zúla. Elhozhatod a Manót is. Akkor meg már nem érek vissza. És Orsi vagy anyádék nem tudják kivenni? Hát az nincs aki. Pesten van. És senki nem fog így érni vissza 5 óráig? Hát fél hétre. Mi? Fél hétre. Akkor kell kivenni? Nem, akkorra érnek hozzá. Aha. Hát de miért nem telefonálta egy kicsit korábban? És ahol lemegyek? Holnap mit csinál? Hát Balázsnak a munkája, elmegyek, mint rakodó. Ja. Vasárnap vissza nekem. Valahol nekünk kéne a megoldást találni, és nem a szüleiknek, nem? Hát mert tudom, hogy nehéz, mert megint hagytad magadat, megint fizetek, érted? Sok helyen fizetnek. Fölhívott az Expresses? Igen. Mert most nem tudtam, muszáj volt lehagyom a telefonszámért, nappogatod nekem. Tudod, mit mondod? Megyek, érted? Hát mondom, voltam már, érted, de nem akarsz visszajönni. De akkor is megyek, érted? Azt mondta nekem a csaj. Hozzanak vissza, mert neked se lesz jó, neked se. Hát mondom, nekem nem jó, mert itt szomorkodok. Hát már 100-szor leugrattam volna erről a második emeletről, hanem ilyen alacsony. Hát ilyen alacsony, tudod,
Csináltam? Na hát akkor ez a tisztelet és becsület, én mégsem tettem semmit. Érted? És én mindig azt próbálom veled eljutni ahhoz a dolghoz, hogy hidd el nekem, hogy szükségük van a gyerekekre, ránk, és neki se lesz jó. És később neked se lesz jó, mert sokáig te is tudod, hogy nem fogsz, amíg elmész dolgozni, akkor nem fogsz arra képes lenni, hogy ugyanazokat csináld, ami anyádék kérnek. Érted? Így van? Hát nem kérnek szinte semmit. Hát, jelenleg nem kérnek semmit. Ahhoz nem ismered a szüleidnek a gondolkodása, azért nem kérnek semmit, mert most mindenképpen be akarják fejeztetni ahhoz, hogy ne gyere vissza. Érted? És ha úgy látják és tudják azt, hogy győztek, utána jön az a élet változtatása, ami neked be fog következni velük szembe. Jelenleg nem tudnak durcás lenni, és nem tudják semmit, mivel félnek attól, ha bármit csinálnak, akkor te fogod magadat és visszajössz. Érted? Na jó, de azt meg honnan tudjam, hogy most ezeket mondod, és akkor visszamegyek, eltelik egy pár hónap, és akkor utána megint ugyanaz van, mint régen. De mi volt régen? Szilici, hívtalak Leányfaluról vissza? Hívtalak? Igen. Megbeszéltük dolgokat? Igen, ultimátumot adtál. Ezt megcsinálod, akkor oké. Ha nem csinálod meg, akkor mehetsz. És nem ultimátumok voltak. Megbeszéltük dolgokat, ugye? Mondtam neked, hogy már azért nem volt jó Gájánál dolgozni, mert hiába kerestél 300 000 forintot, nem maradt egy fileret se. Mindig pirosan mentél a benzinnel, szóval... Hát azt több mindig tankoltam. Azt, hogy most naponta tankolok... Jó, de nem volt pénzed, na. De nem volt pénzed. És úgy csak adósságokat csináltál a fejedre. Mondtam, hogy vedd ki a gyerekeket abból az óvodából, mert esetleg egy államival. El tudjuk intézni minden. Jó, de amíg tudom fizetni, miért ne fizessem a jobbat? Most még kell a legrosszabb ajánlani. És most miért jár a legrosszabb? Nem mondom, hogy a legrosszabb, ugyanúgy tanulnak németet, ugyanúgy mennek úszni. Igen, sokkal jobb a másik. Hát a másik óvoda. Nincs másik óvoda, ez az egy óvoda van. Hát akkor te tévedésben vagy, 3 óvoda van Bercelen. Vagy tévedésben, 3 óvodából 2-t most fognak bezárni, tehát az egy óvoda marad, és a középső helyére építenek egy újat. Hát pedig nem úgy van, de én láttam és beszéltem is ott több emberekkel, de mindegy. Jó, ez biztos, hogy így van, az alsó 2-t bezárják. Most április végéig vannak azok az óvodák. Neki fölmegy a felső. De mindegy, nem ugyanabban a körülményekben van, ami itt Budapesten kapnak. Arról a szintről lecsúsztál az alsó szintre. Mert itt egy budapesti óvoda állami sokkal fejlettebb, mint a... Ó, de figyelj, mikor egy budapesti állami óvodában sírva jön el a gyerek, hogy nem engedik, hogy rajzoljon. Jó, hát most nem... Akkor... De nem a 3. kerületről van szó, most Zuglón lakunk, nem? Jó, én az Zuglóit nem ismerem, én azt tudom mondani, ahova járt. Hát, jó, és az Iskola utcában? Az Iskola utcai, hát az jó volt, mert nem foglalkoztunk semmi külön dolog nem volt, de ott barátok. Na hát, erről beszélek neked, hogy mindig van hely, de hát most a 70 000-en betetted az alsó szintre. És nem az a lényeg. Az a lényeg, hogy nem hallgattál rám. Januárra minden bekövetkezett, és unékező volt a csődöd. Mert nem hallgattál rám, de januárban ugyanúgy hagytalak. Mondtam, találtál munkáját, hittem. Kezdődött az. Mi? Azzal vannak kezdődött, az a 90-es vonattól kezdődött. Igen? Miért? Mi volt a 90-es vonal? Mi volt a 90-es vonal? Hát az volt, hogy annyira sok kiadásom volt, és alig volt semmi bevételem nem volt, és azokat kellett törleszkednem folyamatosan. Hát igen, de hát akkor is mondtam neked, hogy ne csináld, nem mondtam neked, de? Mondtam neked, ne csinálj, mert rossz lesz az egész. Jó? És nem hallgattál rám. Legalább, amire nem mondom, hát van, amit nem tudom,
De mondtam, hogy úgy, az sok. Azt ne csináld, mert neki mész a falnak, de csináltad. Na mindegy, de januárra ugyanúgy hagytalak békén, keresem munkahelyet, akkor februárban mondtad, hogy találtad, na most megcsaltál, vagy akármit csináltál, lényegtelen, utána elmentél haza, utána visszajöttél, megígértél egy új életet, és egy hónapon keresztül semmi nem csináltál Szűcsi. Ezért volt az állandó kiabás, mert egy hónapon keresztül semmi nem csináltál, addig nem volt ilyen. Nem azt, hogy nem csináltam semmit, de keresgéltem arról, igen, hogy keresgéltem belőle a hamar munkát. De az, hogy valahol azt mondja, jó, akkor oda elmegy egy dolgon, és akkor utána azt mondod, hogy jó, hát mégsem vigyázz a gyerekre, akkor nem enged. Tehát az, hogy... Igen, de az közös megoldásokat kell találjuk. De nem, megkérdeztem, nem? Azt mondtad, ó, hát az éjszaka te vigyázz a gyerekre. Hát akkor most... Igen, de figyelj Szűcsi, most én nem akartalak olyan munkahelyre is tenni, hogy én éjszaka vigyázok, te nappal jössz. Te tudod, mit jelent, hogy nappal nem aludni is? Én ismerlek téged. Hogy tudnám a gyerekekkel utána foglalkozni, hogy kell? Akkor mi mondtad azt? Akkor mi rovaltál? Én átgondoltam a dolgokat, és az nem engedlek, hogy hülyeséget csinálj. Érted? Én nem lengelni akarok veled, én elindulni egy útra és elérni veled. Jó, de 8 semmi nem volt. 8 év alatt egyszerűen sehova nem jutottunk. Hát, az úgy van. De ha másképpen álltál volna a dolgokhoz, akkor másképpen jutottunk volna. Balázs azt mondja, 4 éve már külön kéne legyünk. Kicsoda? A Balázs azt mondja, 4 éve már külön kéne, hogy legyünk. Halott kapcsolatom ilyen. Kérdezz csak meg tőle, ezt mondtam. Hát, igen, mert látta, hogy te, hogy produkáltad magadat az egész. Tudja, hogy mennyire szeretlek én, és engem véd, nem téged, mert Balázs látta minden, az is, hogy milyen koszok vannak, mit csináltál, mit nem csináltál, az ő ezért mondja. Érted? De engem nem a ki mit mond, amit én érzek irántad, és a gyerekeim és a családom iránt. Egyet hívtalak, itt az euró, itt megvan a lehetőséged, minden pénzt megkapod a kezedbe. A múltkor is ezt mondtad. Hogy? És semmi nem lett belőle. Mikor? Hogy menjek vissza, mindent ért a kezembe. Utána, hát nem, hát mégse adsz a kezembe semmi pénzt, mert igen, de én... És akkor utána visszamegyek, és akkor hát az mégse úgy van. De várjál. Oké, rendben, én tudom, mit ígértem, de te csináltál egy darab szórólapot, és csináltál valami ahhoz, hogy na, megmutassad, hogy... Na, oda tetted volna, mondtad volna, ezt csináljam meg, mire hazajössz, megcsináltam. Én tőled elvártam, hogy lássam, hogy bízhatok benne. Ennyi. Én elvártam tőled ezeket a dolgokat. Persze, mert nekem gondolatolvasónak kéne ahhoz lennem, hogy... De megbeszéltük, nem? Hogy akkor azt kéne csinálni, beteszik az óvodába őket, akkor mit tudom, hogy van 4-5 órád, elmész szórólapozni, ha naponta csinálod, ha havi 2-3 munkát. Volt, neked azt mondtad, napi 12 óra kell, és meg a napi 12 óra ne is csináljam. 8 óra, hát az és ne is csináljam. Ezt mondtad? Igen, azt mondtam, hogy mivel nagy neked is az adósságot, gyorsan kéne teremtetni az, hogy olyan lehetőséget, hogy micsoda, de most tök mindegy. Nem mindegy, mert... Itt megkeresed a 200-250 havonta, ha ezt csinálod. Ebbe megkeresed. Ha ez nem felel meg, nem tudok mit ajánlani neked. Ha te rendszeresen 5-6 órát naponta kimész, és kiteszed, de ugyanúgy mondhatom azt, hogy velem együtt is jöhetsz, együtt is mehetünk, mert én nem magánélet akarok, én veled akarom élni az életemet, az is meg tudjuk osztani, hogy egyszer Budapesti teszünk ki, egyszer eurót teszünk ki. Érted? Szóval mindenre lenne megoldás, csak veled nem tudok beszélni. Jó, és ideig mi nem volt? Micsoda? Megoldás? Mert makacs volt, és nem akartál azt, amit mondtam. Én nem változtam, én ugyanolyan vagyok, mint 5 évvel ezelőtt, vagy 7 évvel ezelőtt, vagy 20 évvel ezelőtt. Én mindig ilyen voltam, én nem fogok tudni megváltozni. Én értem, de te akkor hibáztad az egészet, mikor az eurót neked indítottam el, hogy jött az a csekk, én kifizetem, én nem baszogattalak érte. Miért hagytad annyiba? Na már mit tudom, én már nem ilyen rég volt. Az a baj, hogy én sem tudom, hogy miért hagytad annyiba, érted?
És akkor mi lesz? Nagyon sokat kell. Telik az idő, gyerekeknek rossz. Nekem is rossz egyedül, tudod, hogy kurva szar egyedül lenni. Gyere, látogass meg őket. Én az utcára nem, ez nem látogatás az utca. Hát itt bent akkor. Hát ebben most nem tudok jelenleg menni hozzátok. Ahol ez stílusa viselkednek a szüleid velem szemben, úgy én nem tudok. Ha így szépen kérek dolgokat, és szépen mesélek, akkor miért nem teljesítenek, vagy miért nem adják át, vagy miért nem hívsz föl, érted? Csak úgy kéne, hogy valamelyiknek akkor tényleg is mikor. Hogy hívják? Tehát az, hogy ők is ővele is találkozzák. Hát mind a kettőre szeretnék Azt mondom. találkozni veled, részletesen megbeszélni a múltat is, és a jövőt is, de ehhez kéne. Nincs idő szarakodni, most ugyanezt csinálod, szarakodsz, és egyszerre, most mit akarsz, elindítod ott magadnak egy életet? Hát én nem csináltam szinte semmit. Hát nem csináltál semmit, és akkor most meddig megy ez? Neked is vannak adósságok, nekem is vannak adósságaim, de az enyémből az kevesebb, mert gyorsabban tudom helyrehozni. Ketten csinálnánk, ígérem neked, hogy ha életet is akarat látok benned, és együtt megyünk, hidd el neked, hogy a 600, 700, 800 ezer forint havonta meghozzuk a költöztetésből, de csinálni kell. Érted? Hamarabb rendbe tudjuk tenni magunkat, és élni az életünket. De hozzánk senki nem jön. Sem a Balázs, sem a Guszti, sem a senki. Hogy ide, nálunktól? Igen. Ez miért mondod? Hát csak. De miért? Mert nem. Hát Mikor én ott vagyok, senki. jó, rendben, hát ez nem egy nagy probléma, mert a kávét lent is tudom fizetni nekik. Én abban benne vagyok most. Na, Ez nincsen. ne kell azt megfelelőt a Guszti. Na akkor mi legyen? Hát nem tudom, hogy csörök, vagy nem tudom, hogy mikor. Hát, De nem tudok időt, nekem fáj a szívem, tudod? nem tudok időpontot mondani. Neked könnyebb, mert ott vannak a gyerekek, és ott vannak a szüleid, és nem vagy magánban. Ha te ebben a helyzetben lennél, mint én, megbolondulnál. Érted? És szerintem te se akarod ezt az egészet, mert jósoltak a jósok is, hogy egy hónap múlva visszajönnél. Érted? Mi a jó sok? Minden, nem mondom el mindent, de jósoltak, hogy egy hónap múlva vissza akarnál jönni. Na most én viszont egy hónapot nem bírok várni, érted? Mert nem bírok várni, mert ismerem magamat. És akkor mit csinálsz? Hát ez az a sok variáció vannak, szóval mehetek Portugáliába, mehetek Romániába. Sok mindent csinálhatok, érted? És mit csinálnál? A legszívesebben? Visszafogadnám a családomat veled együtt. És próbálnék egy közös megoldás, és boldogan élni veletek. És utána? Második? Második? Nincs második. Nincs. Az nincs tervezve. Nem tudom. Csörgök, jó, nem tudom. Hát de most hihetetlen, most az egyszer telefonált. Na, hát, mondom. Jó, dolg. Majd beállnál is telefonálni, mert oda is telefonáltam. Hogy? Hát, hogy esetleg nem vagy ott. Hogy nem tudja esetleg. Nincs mobilod még? Nincs. Hogy esetleg nem tudja a számodat. Hát, ő se tudja, és ő is szeretne veled beszélni.